20. fejezet. Barkvitt állta a sarat. Orjukaiból csak úgy dőlt a kén az erőtől duzzadó mellkasára. Sárga szemeivel rezzenéstelenül álhatatosan nézett pusztítóra. Ő volt Omega hatalmas fejedelme, aki sokkal több gonoszságot követett el, és sokkal több győzelmet vívott ki mesterének, mint ez a nagyképű, felfújt hólyag. Ez a törtető, aki most itt áll előtte, és okádja rá a fenyegetéseket meg a gyalázkodást. Pusztítót nem volt tanácsos figyelmen kívül hagyni. Kezében csillogott kivont kardja, és készen állt a párbajra. Te vak, fontoskodó lajhár! Vagy megalázkodsz előttem, vagy állj ki velem, bármelyiket elfogadom. Magasan az Omega Központ adminisztrációs épülete fölött lebegtek, és körülvette őket őrségük, kíséretük és szántsegédeik csapata. A Barkvitt mellett állók könyörögni kezdtek neki. Ne támad meg, Baál! Strongman küldte őt. Lajhárnak nevezett, sziszegte Barkvitt összeszorított fogai között. És fontoskodónak is, egészítette ki Pusztító. Elhagytad harcálláspontodat, és megengedted, hogy ez a nő szabadon idejöjjön, és sok mindent megtudjon. Barkvitt olyan gyorsan rántotta ki kardját, hogy az egy éles sipoló hangot keltett. Előre szegezte, hogy nyomatékot adjon válaszának. És akkor miért nem kaptam értesítést arról, hogy ez a nyomorult be fog lépni a birtokomra? Ha annyira el akarod kapni, miért nem mondtad meg nekem? Majd egy másik oldalról támadott. És egyáltalán, hogy lehet az, hogy még életben van, és szabadon zaklathat minket? Talán nem kellett volna elpusztítanod őt Bacon's Cornerben? A két kard csak nem összeért. Ekkor egy ember hangja szakította félbe vitájukat. Uraim, ha megkérhetném önöket, hogy foglaljanak helyet. A szellemek megmerevedtek a levegőben. Szólította őket a kötelesség. Az emberek odalent elkezdték a megbeszélést. Barkvitt hüvelyébe lökte kardját. A mennyei sereget elűztük, és a területünket szilárdan tartjuk. Hajlandó vagyok elfelejteni a dolgot. Pusztító is eltette fegyverét. Félreteszem a múltbeli baklövéseket. Egyelőre. Az épület tetején áthatolva bekapcsolódtak a megbeszélésbe. Egy kis konferenciateremben Steele ült az asztalfőn. Jobb oldalán foglalt helyet a feketébe öltözött sötét férfi, tőle balra pedig két másik férfi ült. Az asztal másik végén az idegesnek látszó Mrs. Denning helyezkedett el. Steele vezette a megbeszélést. Sibyl, szeretném megköszönni, hogy eljött. Hadd mutassam be a jelenlévőket. Mr. Tysont nyilván ismeri. Uraim, ő Gary Tyson, az Omega tantestületének vezetője. Tyson a 30-as éveiben járó szakállas férfi szimpatikus megjelenésű ember benyomását keltette. Ez az úr a jobb oldalamon Mr. Cool, egy szabadúszó újságíró és fotoriporter. A másik oldalon közvetlenül mellettem ül Mr. Goring a Summiti intézményünktől. Goring szúrós tekintetű idősebb férfi volt, és gondosan fésült őszhaja és elegánsra nyírott szakálla keretezte arcát. Néhány gyöngysort viselt a nyakán. Uraim, ő pedig természetesen Sibyl Denning, aki már évek óta tagja tanári karunknak. Mindenki bólintott a többiek felé. Mrs. Denning egy kicsit el is mosolyodott, mert úgy érezte, ez a megbeszélés talán mégsem lesz annyira komoly, mint ahogyan azt először gondolta. Steele arcán megmaradt a mosoly, de tekintetéből sugárzott valami, ami belevágott az emberbe. Most pedig, Sibyl, szeretnénk feltenni néhány kérdést arról a nőről, aki a múlt pénteken idejött a táborba. Milyen nevet mondott? Sibyl egy kicsit meghökkent ettől a kérdéstől. De Mr. Steele, Bethany Farrellnek hívják, és Los Angelesből jött, nem emlékszik? Azt mondta, ismeri őt.
Steele egy kissé tanácstalanul elmosolyodott, de hazudott. Összetévesztettem valakivel. Most arra próbálunk rájönni, ki is volt ő valójában. Mutatott önnek valamilyen igazolványt, bármit, ami bizonyította volna személyazonosságát? Nos, nem. Mr. Steele egy kicsit csendben maradt. Sibyl, látja, mi történt? Egy vadidegen besétált a táborunkba. Egyszerűen mondott egy nevet. Azt állította, hogy Los Angelesből jött, és csak ennyit kellett tennie, hogy mindent megmutassanak neki a táborban. Mrs. Denning nem tudta, mit mondjon. Mr. Steele egyre csak mosolygott. Sibyl, én mindig ezért kedveltem magát. Maga szereti az embereket, megbízik bennük, keresi velük a kapcsolatot, és végül is ez az Omega célkitűzése, ugyebár. A nő egy kicsit megkönnyebbült. Igen, természetesen. Elárult az a látogató valami más saját magáról? Mrs. Denning az emlékezetében kutatott. Például, hogy férnél van? Nem, elvált. Azt mondta, egyszerűen csak utazgat az országban. Próbálja megtalálni saját magát. Ha jól emlékszem, egy helyet keres, ahol megállapodhat. Ön pedig körülvezette őt a táborban? Igen. Sétálgattunk, és közben beszéltem neki a központról, a tevékenységünkről és a céljainkról. Steele és Goring mély lélegzetet vett, majd újból Steele szólalt meg. Ah, Sibyl, pontosan ez az, amit említettem. Egyszerűen szólva, ezt nem lett volna szabad megtennie. Nem tudjuk, ki lehetett ez a nő, milyen szándék vezette, és bizonyára tudja, hogy nagyon sok ellenségünk van. Ha nem válogatjuk meg gondosan, kinek adunk információkat, ez súlyosan veszélyeztetheti célkitűzéseinket. Milyen célokról beszélgetett vele? A nő próbált visszaemlékezni, és amit be kellett vallania, az bizony fájdalmasan érintette. Arról, hogy milyen változásokat akarunk az oktatáson keresztül elérni. Ez egy hallható sóhajt váltott ki a többiekből. Tyson rá is csapott az asztalra. És még miről beszélgettek? Az itt folyó programokról, tananyagunkról, milyen munkát végzünk a közoktatásban. Érzelmei kezdtek megmutatkozni. Igazán sajnálom, nem tudtam. És még? Tudom, hogy beszélgettünk a Fiatal Tehetségek nevű tanfolyamunkról, a globális közösség iránti igényünkről, az oktatásnak arról a megközelítési módjáról, hogy próbáljuk tudatosan átformálni az embereket. Goring feltett egy rövid kérdést. Beszélgettek a Valós énünk megtalálása című tananyagról? Mrs. Denning egy kicsit meglepődött azon, hogy Goring tud erről. Nos, igen, de azt hiszem csak azért, mert már szóba került a tananyagainknak az állami iskolákban történő terjesztése, és nyilvánvalóan látta ezt valahol. Azt szerette volna tudni, tényleg miattuk-e ki. Ha jól tudom, mutatott önnek egy gyűrűt. Igen, egy láncon viselte a nyakán. Azt kérdezte, láttam-e már valaha ilyen gyűrűt. És látott már ilyet? Nem. Hogy nézett ki az a gyűrű? Ó, kézmozdulataival próbálta illusztrálni szavait. Nagy volt, úgy nézett ki, mintha egy csoportnak a közös ismertetőjele lett volna. Aranyból készült. Egy furcsa mitikus arcot ábrázolt, olyant, mint egy háromszögletű sárkány. A 4 férfi csak hatalmas erőfeszítéssel tudta megőrizni önuralmát. Bizonyosan abban, hogy korábban soha nem látta ezt a nőt? Ez a kérdés felvetett egy lehetőséget. Nem tudom. Kellene ismernem. Nem, természetesen nem, szólt közbe Goring. De Mrs. Denningnek megint eszébe jutott az az arc, az első pillantás, és ahogyan az a nő betűzte a nevét,
Goring úgy látta, hogy minden fontos dolgot megkérdeztek. Mrs. Denning, kérem, ne aggódjon a történtek miatt, nincs semmi baj. Tudjuk, hogy a jövőben jobban fog vigyázni. Egy emlék kezdett a felszínre jönni. Valaki a nevét betűzi. Ki is az a lány? Nagyon szemtelenül viselkedett, amikor ez történt. Steele is megpróbálta lezárni ezt a beszélgetést. Sibyl, ön nagyszerű munkát végez itt, és nagyon boldogok vagyunk, hogy közénk tartozik. Köszönjük, hogy eljött erre a megbeszélésre. Mrs. Denning egyre világosabban emlékezett. Látta a szeplős, kőkemény arcot, a hosszú vörös hajat. R.O., mondta a lány. Mrs. Denning tágra nyílt szemmel szólalt meg. Rowe, Sally Rowe volt. Steele mintha meg se hallotta volna. Nagyon köszönjük, Mrs. Denning. Uraim, meginnék egy kávét. Mrs. Denning megrémült, elméjét elárasztották az emlékek. Tanítottam évekkel ezelőtt. Részt vett a Fiatal Tehetségek nevű tanfolyamon itt a táborban. Most már emlékszem rá. Mr. Steele közbevágott. Sibyl! Te mit keresett itt? Miért nem mondta meg nekem, hogy kicsoda? Sibyl! A nő elhallgatott és ránézett. Steele nagyon zordnak tűnt. Kérem, nyugodjon meg! Biztosíthatom önt arról, hogy nem Sally Rowe járt itt. Ezt nagyon nehezen bírta csak lenyelni. Nem? Sally Rowe meghalt. Néhány héttel ezelőtt öngyilkosságot követett el. A nő ettől megdöbbent, összezavarodott, és nem bírt megszólalni. Steele finoman felszólította őt a távozásra. Köszönöm, hogy eljött. Azt hiszem, ha siet, még időben odaér az első órára. Mrs. Denning felállt, és csendben kiment a teremből. Pusztító csak úgy köpködte a ként. Megmarkolta Steele-t, és belevájta a karmait, miközben Barkwitt hiába próbálta őt visszatartani. Te ostoba! Még nem okoztál elég bajt? Kivágom a nyelvedet. Goring rámerett Steele-re. A kérdéseit nem nevezném körültekintőeknek. Steele megpróbálta leplezni zavarát. Mr. Goring, a régi baklövéseinket melegítsük most fel, vagy arról beszéljünk, mi a teendőnk. Goring rosszkedvűen fogadta. Mrs. Denning nyűg lett a nyakunkon. Mindketten tudjuk, hogy most gyanakszik. Sally Rowe életben lehet. Azt is tudjuk, hogy miért. Én nem aggódnék emiatt, nyugtatta Tyson. Nagyon-nagyon hűséges az itteni vezetőséghez. Steele nem foglalkozott tovább ezzel a kérdéssel. Sibyl nem jelent problémát. Én inkább azt szeretném tudni, hol fog Rowe legközelebb felbukkanni, és kit kellene figyelmeztetnünk, mielőtt megjelenne és kifejne belőlük információkat, mint ezt Mrs. Denning eltette. Pusztító végül hátralépett, miközben egyfolytában Steele-t nézte. Kontár, ostoba, idióta. Goring csak bámult. Valóban azt javasolja, hogy figyelmeztessünk mindenkit. Számítsanak arra, hogy megjelenik náluk egy nő, aki állítólag halott. Mennyire lehet közismert ez az információ az alacsonyabb tisztséget viselők soraiban? Ne legyen ostoba, Steele. Ha egyszer egy ilyen információ kijut ebből a szobából, akkor az kikerül az ellenőrzésünk alól. Ezen kívül kinek mondjuk el? Miből találjuk ki, hogy Rowe merre veszi az útját? Nem tudjuk, mit forgat a fejében, és nyilvánvalóan ön sem gondolt arra, hogy itt is felbukkanhat. Barkwitt odaállt Steele és Pusztító közé, mielőtt a dühös ragadozó valami elhamarkodott dolgot tehetett volna. Hadd emlékeztesselek arra, nagy harcos, hogy nem kaptunk előzetes figyelmeztetést. Tudnod kellett volna, hogy ide jön, és akkor megtakaríthattuk volna ezt a problémát és ezt a szégyent.
Pusztító egy kicsit lehiggadt. Rendben van, elismerem. A mennyei sereg Isten szentjeinek imáira válaszolva egyelőre elrejtette őt előlünk. A Bacon's Corneri szentek meglehetősen aktívan vesznek részt ebben a csatában, de imáik egyre gyengülnek. Más dolgok foglalják le őket. Ez a gondolat felvidította Pusztítót, és egy kicsit szelídebb lett. El fogjuk őt csípni, Barkvit, de lopakodva és ügyességgel, nem erővel. Pusztító látta, hogy valaki a szoba felé tart. Figyelj csak! Éppen most tettünk szert egy újabb előnyre. Ez elkerülte a mennyei sereg figyelmét. Előnyre tettünk szert? Pusztító csak önelégülten mosolygott, és az ajtó felé nézett. Kopogtak az ajtón. Ki lehet az? Csodálkozott Steele. Azt kértük, hogy senki ne zavarjon minket, értetlenkedett Tyson. Ki az? kérdezte hangosan Steele. Az ajtó kinyílt, és egy diák, egy fiatal munkatárs dugta be a fejét. Bocsásson meg, Mr. Steele, van itt egy különleges küldemény Mr. Goring részére. Kérem, szólt közbe Goring. A fiatalember egy barna borítékkal a kezében belépett a szobába. 2 szellem is jött vele. Jókedvűek voltak, de megpróbáltak nem túl hangosan fecsegni. Pusztító utasította őket, hogy álljanak a háta mögé. Azonnal engedelmeskedtek. Nagyszerű, szólt elismerően. Vihoráztak és fecsegtek a dicséret miatti örömükben. Miközben minden gonosz szellem azt figyelte, amint a fiatalember átnyújtja a borítékot Goringnak, Pusztító megmagyarázta a dolgot. Ez a 2 hírnök egy érdekes fejleményre bukkant a Bacon's Corneri postán. Úgy döntöttem, megjutalmazom őket, és biztosítom magamnak a további szolgálataikat. A fiatalember kiment. Goring kinyitotta a borítékot, és meglehetősen zavart arckifejezéssel rázta ki belőle a tartalmát. Egy kis levélboríték és egy 3 oldalas levél hullott az asztalra. A 4 férfi szinte egyszerre pillantotta meg a boríték bal felső sarkába írt nevet. Sally Bestrow. Goring elolvasta a levelet, majd ezt mondta a többieknek. Summitból küldték. Sally Rowe-nak ez a levele a múlt héten érkezett a Bacon's Corneri postahivatalba. Lucy Brandon felfedezte, és Mulliganhez, a rendőrhöz fordult vele. Ő ellenőriztette az élettársasággal, valamint Amessel és Jeffersonnal, azokkal az ügyvédekkel, akik ezen az ügyön dolgoznak. Ők továbbították Summitba. A Summitbeli embereink felnyitották, és úgy gondolták, azonnal látnom kell. Goring felvette Sally Rowe Tom Harrishez címzett levelét, amely már nagyon sokat utazgatott. Mind a 4-en döbbenten és félve nézték a levelet, majd pedig újjongó örömet éreztek. Goring szólalt meg elsőként. Ezek szerint Sally Rowe leveleket ír. Steele szélesen mosolygott. Méghozzá Tom Harrisnek. Goring átfutotta a Summitból érkezett levelet. Brandon teljesen biztos benne, hogy ez az első küldemény. Előhúzta Sally levelét a már nyitott borítékból. Egy spirálfüzetből kitépett lapokra írta Sally saját kezűleg. Gyorsan átolvasta. Igen, úgy tűnik, ez az első levél. Bemutatkozik. Ó, nem. Leírja, hogyan történt a von Bauerrel való összecsapása. Erre a megjegyzésre valamennyien oda csődültek Goring mögé. Steele elolvasta a beszámolót, és nagyon érdekelte, hogyan halt meg von Bauer olyan hirtelen. Azután eszébe jutott, mi történt a Log Cabin kávézóban. Kúra pillantott. Roppant nagy pszichikai erővel rendelkezik. Valami védelmezi őt. Azonban Goringra ez nem gyakorolt különösebb hatást. Ennek ellenére elveszettnek, összezavartnak tűnik. Nézzék csak meg, állandóan erkölcsről, a dolgok értelméről és kétségbeesésről ír.
Ez a nő teljesen össze van zavarodva. Steele tovább olvasta a levelet. Még egyszer végig fogok menni néhány régi eseményen, és fel fogok idézni néhány dolgot. Szóval ezért járt itt. Információkra vadászik. És talált is, mondta Góring undorral. Felmerült egy nagyon kijózanító kérdés. Ha Tom Harris tényleg megkapja ezt a levelet, Góring felnézett. Igen, ez nagyon fontos kérdés. Ez mindennek a végét jelentette volna, beleértve ebbe Brandon perét is. Góring hangulata kezdett felderülni. De ahogyan most állnak a dolgok, Sally Rowe tulajdonképpen elárulta nekünk saját magát. Látják ezt? További leveleket akar írni, és ezáltal megtalálhatjuk őt. Megtudhatjuk, hol tartózkodik, mit tud és mit tervez. A 4 férfi összenézett. Ez lehetségesnek tűnt. Ha a többi levelet is sikerül elkapni, ellenőrizhetjük, hol bélyegezték le. Fontos dolgokat tudhatunk meg a tartalmából, és ezáltal véleményem szerint jelentős előnyökre tehetünk szert vele szemben. Foglalta össze Góring. De vajon megbízhatunk-e Brandonban, hogy visszatartja ezeket a leveleket? Kérdezte Steele. Nem fog-e ragaszkodni a törvényesség betartásához? Góring elmosolyodott. Nem, biztos, hogy nem. Túl sokat veszíthet, ha nem működik együtt velünk, mivel a per már folyamatban van. Emellett, ha meg tudjuk őt győzni arról, hogy az ő érdekeit szolgálja a velünk való együttműködés, akkor egyre erősebben fogjuk tudni irányítani őt minden egyes levél után, amellyel szabálytalanságot követ el. Egymásra néztek, majd bólintottak. Ez a terv használhatónak tűnt. Góring összefoglalta a teendőket. Azonnal konzultálunk Mr. Santinellivel, mihelyt megérkezik. Ha hozzájárul, akkor üzenetet küldünk az élettársaságnak, hogy vegyék rá Brandont. Ne kézbesítse a további leveleket sem, hanem küldje el őket Summitba. Egészen biztos, hogy Sally Rowe végül elárulja nekünk tartózkodási helyét, és akkor ön, Mr. Cool, rendkívül értékes lesz a számunkra. Cool elmosolyodott, élvezte ezt a gondolatot. A 2 hírnök pusztító mögött össze-vissza fecsegett, és nyáladzott az élvezettől. Egy Júdás, lelkendezett pusztító. Maga Sally Rowe lesz az, aki kezünkbe fogja adni saját magát. Claire Johansson és barátja John Schmidt egy nagy fehér házban lakott a város szélén. A ház valamikor egy hatalmas farm központi épületeként funkcionált, de később a farmot több kisebb részre osztották, a ház pedig megmaradt Claire és John kényelmes főhadiszállásának, amely nagyon megfelelt céljaiknak. Claire az Ames, Jefferson és Morris ügyvédi iroda jogsegédjeként dolgozott, John pedig mérnökként és festőművészként tevékenykedett. De mindenek előtt ők alapították és képezték a fő hajtóerejét annak a mozgalomnak, baráti körnek, csoportosulásnak, amely élettársaság néven vált ismertté mindenki számára. Ma az élettársaság találkozót tartott. Ez nem valamiféle formális alkalmat jelentett, hanem egyszerűen együtt töltötték az időt, hogy azonosuljanak egymás érdekeivel, megbeszéljék az új felfedezéseket és látásokat. Nagyon sok autó parkolt a ház előtt futó utca mindkét oldalán, és a ház is megtelt emberekkel, akik nem kizárólag Bacon's Corner körzetéből érkeztek, hanem más településekről is. A nappaliban a művészetek kedvelői egy rögtönzött kis hangversenyt élvezhettek. Egy népszerű hangszeres trió, egy fuvola, egy gitár és egy cselló tudattágító hatású zenét játszott. Ott ült a helyi farmerszövetség elnöke, és furcsa kábulatban hallgatta a zenét. Woodard, az általános iskola igazgatója is eljött a feleségével együtt, és relaxáltak a lendületes ritmusú zenére. Megjelent több fiatal farmer. Néhányan közülük élvezték a zenét, míg mások azon gondolkoztak, hogy inkább valami más ott folyó tevékenységben kellene részt venniük.
Az egyik emeleti hálószobában, ahol a berendezést a padlón elhelyezett párnák jelentették csupán, fiatalok jógáztak. Lótuszülésben úgy zúgtak és zümmögtek, mint egy méhkas. Hétköznapi emberek voltak, egy farmer, egy ács, a gyorsposta egyik teherautósofőrje, egy gyógypedagógus, egy házaspár, akik egy óvodát vezettek, és Miss Brewer, aki a 4. osztályosokat tanította a Bacon's Corneri általános iskolában. A hátsó udvaron egy hatalmas szőlőlugasban mintegy tucatnyi ember ült kényelmes székeken. Azzal töltötték az időt, hogy kicserélték gondolataikat, és meghallgatták vendégüknek egy írónak a véleményét a zen buddhizmusnak a földművelésben történő alkalmazhatóságáról. A hátsó udvar egyik sarkában egy hinta mellett néhány kisgyermek ugrándozott a füvön, s úgy viselkedtek, mintha pónilovak lettek volna. A játékot Amber vezette, aki most ametisztként ugrált, ágaskodott, és a bölcsesség szavai áradtak belőle. Minden dolog olyan, mint amilyennek látod. Ha fekete lónak látod magadat, akkor az vagy. Ha egy nyílt prérit látsz magad előtt, akkor ott vagy. Alkosd meg a saját világodat, és légy benne szabad. A gyermekek tehát megalkották saját világukat, és szabadon futkároztak benne. Legalábbis addig, ameddig a kerítés megengedte. Claire földszinti irodájában, zárt ajtók mögött egy rendkívül fontos megbeszélés zajlott. Claire királynőként ült íróasztala mögött. Az asztal egyik oldalán Gordon Jefferson, az ASJE ügyvédje foglalt helyet, vele szemben pedig Lucy Brandon ült. Az ajtó közelében, semleges helyzetben telepedett le John, Claire élettársa. Szőke volt és jóképű, mint egy sportcipőket bemutató fotómodell, és nyugodtan, magabiztosan viselkedett. Ezen kívül megjelent még egy nő, egy rövidhajú, karcsú, sacramentui ügyvédnő, aki elhozta egy másik ügy rövid kivonatát, amelyet az ASJE ott megnyert. Sok hasznos párhuzamot fogtok találni ebben az ügyben, mondta, miközben átadta az anyagot Jeffersonnak. Ha lenne valamilyen kérdésetek, Mr. James boldogan áll majd rendelkezésetekre. Pompás, válaszolta Jefferson, és átvette a dossziét. Tudomásom szerint Mr. James talált néhány bírósági döntést, amely jelentős mértékben hozzájárult a győzelemhez. És ezek a ti számotokra is nagyon hasznosak lesznek. Claire hálásan elmosolyodott. Köszönjük, Lenore. Gondolom tudjátok, hogy Chicagóban figyelemmel kísérik ezt az esetet. A Lenornak nevezett nő elmosolyodott. Természetesen tudjuk, ha bármire szükségetek van, készségesen a rendelkezésetekre bocsátunk mindent. Embereket, dokumentumokat, vagy bármi mást. Sinem vagyunk? Nevetett fel John tapsolva. Erről jut eszembe. Vetette közbe Claire. Nagyon kevés új hírt kapunk. John Ziegler és a KBZT munkatársai készek közölni mindent, ha találunk valamit. Nos, ez az ügy a tárgyalásig nemigen kerül az érdeklődés előterébe, válaszolta Jefferson. Mi a helyzet Harris problémájával, mely a gyermekvédelemmel szemben merült fel? Kérdezte John. Claire megrázta a fejét. Nem piszkálhatjuk ezt az ügyet. A bírónő utasította a sajtót, hogy tartsa távol magát ettől, és ha megpróbálnánk feltárni valamit, az a rendelkezés megsértésének a látszatát keltené. Hát, tűnődött Jefferson, ha találnánk valamit, amire ez a rendelet nem vonatkozik, azt fel tudnánk használni. Továbbra is menekülésre, rejtőzködésre kell kényszerítenünk a keresztényeket. Esetleg felhívhatnánk a gyermekek bántalmazásának forró drótját, és feljelenthetnénk Harrist mások gyermekeinek bántalmazásáért, tréfálkozott John. Nem, ellenezte Claire, bár tudta, hogy John nem komolyan beszélt. Nem lehetünk elővigyázatlanok, és Irene Bledsoe már ezzel is elég nagy terhet vett magára. Legyetek türelmesek, figyelmeztette őket Lenore. Ez egy folyamat. Egyszerre csak egy esettel foglalkozzunk. Vigasztalódjunk azzal, hogy ha egy területet egyszer már megnyertünk, azt soha többé nem veszítjük el. Az idő nekünk dolgozik, mondta John.
A beszélgetésben kis szünet állt be. Lucy Brandon felé fordultak, aki csendben figyelte őket. Viszonozta pillantásukat, és idegesen elmosolyodott. Nagyon nagy dolgot kértek tőlem. Claire lefegyverzően rámosolygott. Egyáltalán nem olyan komoly dologról van szó. John csettintett. Ne aggódj! Túl sok hatalom képviselteti itt magát ahhoz, hogy bármilyen valós veszélye lenne a dolognak a számodra. Nem így van, Gordon? Gordon Jefferson azonnal válaszolt. Dehogy nem. Figyelj, Lucy, ezek a levelek egyáltalán nem törvényesek. Valami betegesen rögeszmés embertől származnak, aki a sajton keresztül figyelemmel kíséri az ügyet. Ez rendszeresen megtörténik. Az ilyen leveleket egyébként sem lenne szabad kézbesíteni. Ráadásul nem tudhatjuk, mi vagy ki áll a dolog mögött, és nem vállalhatunk semmilyen kockázatot, tette hozzá Claire. Így van, erősítette meg Jefferson. Nem tudjuk, mit tartalmaznak ezek a levelek, de az biztos, hogy semmiképpen sem használna a te ügyednek, ha Tom Harris ezeket megkapná. Lucy csendesen ült, gondolkodott, de még nem tudták meggyőzni. Hány levél jött eddig? Kérdezte Claire. Tegnap érkezett a második. Mit csináltál vele? Egyelőre visszatartottam, először meg akartam veletek beszélni. Jól tetted. Ezzel Jefferson is egyetértett. Igen, nagyon jól tetted. Tudod, Lucy, elképzelhető, hogy néhány gyanús emberrel is kapcsolatba kerülünk ebben az ügyben. Nem tudhatjuk, milyen trükkökkel próbálkoznak. Majd egy kicsit halkabban hozzátette. És gondolj arra, hogy milyennek a dolognak a tétje. Ha megnyered ezt az ügyet, az egy egész halompénzt jelent majd neked. De a pénztől függetlenül, egészítette ki Claire, gondolj azokra a gyerekekre, akiknek a jövőbeni sorsát ez az ügy befolyásolhatja. Ha fel akarjuk építeni a békének és az egységes világnak a jövőjét, akkor le kell számolnunk a keresztényekkel. Meg kell szabadítanunk befolyásuktól a felnövekvő nemzedékeket. Ez az ő javukat, az emberiség javát szolgálja. És Amber? Kérdezte Lucy. Jefferson készen állt a válasszal. Tudod, Lucy, nem hiszem, hogy aggódnod kellene miatta. Dr. Mandanhi benyújtja a bíróságnak a vizsgálatainak az eredményét Amberről, és vallomást tehet a nevében. A kislányodnak még csak a tárgyalóterem közelébe se kell mennie. El tudjuk őt szigetelni ettől az ügytől. Az nagyon jó lenne. Így fogjuk csinálni. Ha úgy láttuk volna, hogy ez káros lehet Amberre nézve, akkor nem indítjuk el ezt az ügyet. Végül is a gyerekek érdekeit tartjuk szemünk előtt, magyarázta Claire nagy őszintességgel a hangjában. Pontosan így van, helyeselt John. Lucy végül elmosolyodott és bólintott. Rendben van, csak biztos akartam lenni, hogy így van. Semmi baj, nyugtatta meg Claire. Megértünk, tette hozzá John. Jefferson a biztonság kedvéért még egyszer megkérdezte. Tudod a címet, hogy hova kell továbbítani a leveleket? Lucy emlékezett rá. A számítintézethez, ugye? Igen. A noteszembe írtam fel a címet, nem fog róla tudni senki. Azonnal elküldöm a leveleket, mihelyt a postára érkeznek. Valamennyien egyetértően bólintottak. Helyes, helyes. A zene kitartóan szólt, a beszélgetés folytatódott, a zúgástól és az énekszótól rezegtek az ablakok. Mindent egybevetve az élettársaság nagyon eredményes napot zárt. Marshall Hogan is. Nem esett nehezére lassan elhajtania a ház előtt és az ott parkoló autók mellett, miközben a kezében tartott magnetofonba beszélt. GHJ 445, HEF 995, BBS 950, CJW 302. Mire másodszor fordult, megvolt az összes rendszám.